Segítsek becsukni? Jó. Nézd meg jól ott az elején. Elcsúsztam egy banánhéjon. Csak azért jöttünk, mert most van itt egy nagy szemetes autó, amiben az összes nagy szemetet is el lehet vinni, nem csak a kisebbeket, és ha van itt olyan, akkor mi most össze tudjuk gyűjteni, amire már nincs szükség. Van ilyen, ami már nem kell? Nincs. Ez például... Vasalni kell vele a takarót, Laci bácsi, nem érted a takarót? Én láttam már vasalót, az nem így néz ki, ezzel nem lehet vasalni. Azok rajzok, Laci bácsi, hát hogy lenne a szemét, a gyerekek Bence, csinálták Bence, őket? Már miket gyerekek szerettek rajzolni? Ez kidobható? Ez is ilyen már... Ezt látod? Ez mind értékesek. Ez? Laci bácsi, ugyan honnan, mert miféle értéke van annak ott? Kicsek vannak benne, ez kicses lányok. Figyeljetek! Nekem ez az utolsó munkanapom. Én holnaptól már nem fogok dolgozni. Én azt szeretném, hogyha még ma el tudnám végezni az összes olyan dolgot, amit rám bíztak, hogy összegyűjtsem a szemetet. És hogyha megtalálom a szemetet, akkor ki is fogok dobni, higgyétek el. Ne jegyetek meg Laci bácsitól, ami nem szemét, azt nem fogja kidobni. Nem tudja elképzelni, hogy valami nem az, ami. Egy fadarabra mi el tudjuk képzelni, hogy ez egy vasaló, de ő nem tudja, hogy egy doboz, az konzerves doboz, az nem szemét, hanem az egy kicses lába is. Ezekben mind itt gyerekek játszanak, ezek elképzelik, hogy ezek... És a maga a kereséget sem tudom. Hát az aztán végképp nem szemét. Hát aztán végképp nem szemét. Ez a lányom, hogy megüsöttünk más. Hé, minden, Laci bácsi! Remélem, nem törőd össze! Úristen, remélem, nem lett baja! Tudjátok, mennyit dolgoztam vele? Napokig csináltam! Úristen! Mi az? Laci bácsi, remélem, nem... Sziasztok! Jancsi vagyok! Jancsi! Van egy nagyon izgalmas mese, ami róla szól. Nem is az, egy másik, képzeld el! Bence, ezt csináltad, miközben én dolgoztam? Igen. Te tényleg ezzel töltötted az időt? Miért? Nem szép? Szerintetek nem szép, Jancsi? Tessék, Laci bácsi, a gyerekek nem szerint érteke. Szép. Nem akarok több mesét. Ugye, ezt az egyet hallgass meg, Laci bácsi, ezt az egy mesét, és többet nem mondok ma. Várj! Bence, fiam, jól értem. Azt mondod, hogy egy mesés, nem kell többet itt hallgatni. Nem. Ma nem kell. Vége. Megígéred. Mhm. Kezetre. Megígéred. Megígérem, ma ez lesz az utolsó. Hurrá! Elvágjátok? Becsinálj meg ezt az ügyületet. Faszibálják! Kézzel, valaki vágja ezt. Hú, de jó neki. Ahogy. Várjatok. Csak a focit szeretitek, vagy a meséket is szeretitek? Neked elkészült, mondhatom? Én nem félek! Nem is olyan ijesztő. Úgy kezdődik, mint minden jó mese. Egyszer volt... Hol nem volt. Volt egyszer egy óriás. Hát ez az óriás, ez rettentő falánk volt. Hát készített is magának egy szörnyű hosszú, mindent elnyelő aranykanalat, hogy ne legyen más dolga, csak ülni és... Enni. Megenni. Mindaddig, amíg nem fér belé több. Kinyújtott az aranykanalát. Most Laci. És már ette is a szüvet. A domboldalról. Meg. A leveleket. A fákról. Na, az emberekre még nem fájt annyira a foga, de megetett még az erdőben az összes nagy fát. Vum, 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 vum. Igen, emberek elrejtőztek, azt mondták, hogy...
bácsi! Nem csak az óriás voltam. Az erdő szélén élt egy szegény özvegyasszony. Két kicsi gyerekével. Laci bácsi, te leszel az özvegyasszony. A nagyobbik fiú, Jancsi, az talpra esett legényke volt. Amikor már az utolsó kenyérnek is csak a héja maradt meg, a szegény asszony így szólt Jancsihoz. Na mit mondott Laci bácsi, nem? Mit mondott? Azt mondta, hogy elfogyott az utolsó falat élelmünk is. Igen? Mindannyian meg fogunk halni, fiam. Nem mondhat ilyet egy édesanyja. Hát egy mesében meg fogunk mind halni. Nem, nem. Azt mondta, hogy... Menj, fiam, az erdőbe! Keres nekünk valami ennivalót. Vidd magadba lesz a falat, kenyeret, hogy legyen valami a gyomrodban. De siess az a... Különben mind éhen pusztulunk. Megyek, édesanyám. Nem térek vissza üres kézzel, mondta Jancsi, és nekivágott. A sűrű, ijesztő erdő. Ó, az erdő. Az egy barátságtalan hely volt. Sűrű csend honolt az erdőbe. És az nagyon jó a csendben, mert akkor vagy mindenki nyugodtan aludhat, vagy... Bárcsak ez lett volna, bárcsak ilyen csend lett volna, de Jancsi nem tudott aludni. Miért? És tudod, hogy érezte magát? Picinek, és elveszettnek érezte magát, ahogy ment egyre beljebb és beljebb. De nem talált semmi ennivaló. De talált egy házba, ahol egy öreg anyu. Ha-ha, az egy másik mese. Tudod, mi történt vele? Lenyűl. És majd szolgat egy kicsit. A kenyérhéjból. Ekkor egyszer csak keserves cincogást hallott. Egy közeli kövön egy egér. Egy tikkat egér kuporgott. Kérlek, adj egy falatkát a kenyérhéjáról, különben elpusztulok. Jancsi a kenyérhéjra nézett, aztán az egérre, aztán újra a kenyérhéjra. Ez a falat kenyér, ez segíthet neki tovább menni, hogy ennivaló találjon a családja számára. Mit tegyen? Mit tegyen? Felejtsd meg! Laci bácsi, szerinted mit kéne csinálni, ha? Ugyan már, ez egy koszos egér. Nagyon kell taposni. Laci bácsi! Ha Jancsi szíve nem volt kőből, megtette, amit az egérkét. Letörte a kenyérhéj felét, és odaadta az egérbe. Majd még egy darabot, majd még egy darabot, majd még egyet, míg az egész kenyérhé elfogyott. Az egér viszont új erőre kapott. Köszönöm! Megmentetted az életemet, ha van a bajba jutsz, csak kiállts, és én már is ott leszek, cintogta az egér. Aztán elfaladt a sűrű erdőbe. Jancsi pedig összeszedte az erejét, és ment tovább. Egyre bejjebb, és bejjebb az erdőbe. Egyszer csak egy tisztáson találta magát, tehát nem hitt a szemének. Ott feküdt előtte, mély álomban. Sarkon akart fordulni és szaladni egészen hazáig, édesanyjához és kistestvéréhez, félelmében, amikor egyszer csak megpillantotta az óriás kezében lévő aranykanalat, és benne egy csomó ételmaradékot. Kérlek, kedves, jó szívű kanál, adj egy kis ennivalót, különben a családom éhen hal.
Hát a kanálnak nagyon tetszett, hogy ilyen kedvesen szóltak hozzá. Oh, így hát, Jancsi megtöltötte tarisznyáját. Finomabbnál, finomabb falatokkal, és rohant hazáig, ahogy csak a lába bírta. Laci bácsi! Azt mondta az anyuka, ó, azért ügyes! Bátor fia, megmentette a családunkat, mondta az édesanya, és vidáman laknároztak a finom falatokból. Jancsi pedig nézte, de tudta, hogy minden jónak vége szakad egyszer, és hát így is lett. Egy nap jött az óriás, kinyújtotta a aranykanalát, feneketlen bendőjébe döntötte a föld összes vizét. Folyók, a patakok kiszáradtak. És ekkor az anyuka azt mondta, menj fiam az erdőbe, keresd nekünk innivalót! Menj fiam az erdőbe, szerezd nekünk valami innivalót az erdőből. Vidd magaddal ezt az utolsó csepp vizet, hogy életben tartson. Vidd magaddal ezt az utolsó csepp vizet, hogy életben tartson. De siess haza, különben mind szomjan pusztulunk. De siess haza, különben mind szomjan pusztulunk. Megyek, édesanyám, nem térek vissza üres kézzel, mondta Jancsi, és nekivágott ismét. Na, amikor órák óta nem talált semmit, akkor úgy döntött, hogy egy picit leül, elővette a flaskáját, és ekkor... Ez csak húhogást hallott. Mi van, Laci bácsi? Milyen vicces a kétségbe esett húhogáson, ha? Ez nem a húhogás volt, ez inkább egy ilyen kutya, aminek ráléptek a lábára. Laci bácsi, ekkora szakértője a húhogásnak, mutass egy húhogást, halljuk, Laci bácsi. Ó, mondjuk ez tényleg jó volt. Laci bácsi, tudsz kétségbe esetten is húhogni? Persze. Gyere, te leszel a bagoly. Gyere, te leszel a bagoly. Gyere, Laci bácsi. Nincs erre idő. Rány lesz egy bagoly. Mi? Várjatok csak. Ez a bagoly. Ez egy száraz faágba csimpaszkodott. Csimpaszkodja, Lici. Jó, mindjárt bagolyszerű lesz, ne aggódjatok! Mert nem tudnál egy picit ilyen baglyosabban nézni? Várjál! Segítünk rajtad! Mi ez? Persze, hogy szem! Tudtam, hogy nem kell ezt kidobni! Laci bácsi, te ezt kidobtad volna, de nézd csak! Adj egy cseppet, a vizetből különben elpusztulok! Jancsi, a kulacsára nézett. Majd a bagolyra, majd újra a vízre. Ez a csepp víz. Ez segíthet neki tovább menni, hogy innivaló találjon a családja számára. Jaj, mit tegyen? Akkor menjél a folyóhoz. Ne? Hát de kiszáradtak a folyók. Akkor mi a földből csalogatnál? Valahogy a földből kéne vizet előcsalogatni. Erőműből? Hát, hogyha lenne itt a mesébe, sajnos egy erőmű se volt. Úgy döntött, hogy nem fogja végignézni a bagoly halálát, míg ő erőművet épít, vagy előcsalogat vizet a földből. Úgy döntött inkább, hogy ad egy cseppet a bagolynak. Na, add már ide. Majd még egyet, míg végül az összes víz el nem fogyott. A bagoly viszont erőre kapott. Ha valaha bajba jutsz, csak szólj, és én már is ott leszek, mondta. Majd elszállt a fák felett. Elrepült, Laci bácsi, elrepült a fák felett. A bagoly, gyerünk! Ez az! Bravo, Laci bácsi, nagyon szép! Nem lesz ennek jó vége. Hogy? Miért? Ilyen kisgyerek egy óriással szemben. Jaj, Laci bácsi, hát bízzál már Jancsiban! Összeszedte az erejét, és ment egyre beljebb és beljebb. És megint ott találta magát. Az óriás tisztásán. Jó vagy, Laci bácsi ezzel. Kesen csinálja. Kezében az aranykanalát szorongatta. Jancsi haza akart rohanni, de akkor észrevette, hogy a kanálban víz van. Így hát, Jancsi. Megtölthette a flaskáját kristálytiszta finom vízzel,
és szaladt hazáig, ahogy csak a lába bírta. Az anya úgy örült a víznek. Vidáman kortyolgatták mindketten. De Jancsi, ahogy nézte, tudta, hogy ahogy az ennivaló, úgy a víz is el fog fogyni. És így is lett. Akkor az anya azt mondta Jancsinak, hogy menj fiam az erdőbe. Vidd magaddal ezt a bicskát. Másunk már úgy sem marad. Szerezz valami ételt vagy italt. Különben mindannyian meghalunk. Megyek, édesanyám, mondta Jancsi. De már maga sem bízott abban, hogy sikerrel járnak. Csipkebokrok útját állták, minden belette. Egyszer csak egy fiatal szarvast vett észre, Jancsi. Bele volt gabajodva, csapdába esett. Ebéd! Kérlek, ments meg engem, szabadíts ki a csipkebokrok rabságából! Jancsi a késre nézett, majd a szarvasra, majd újra a késre. Hát ez a szarvas, ez több hétre elegendő ennivaló lenne a családja számára, mit tegyen? Mit tegyen? De Jancsi nem bírta nézni a szarvas szenvedését. Ezért kiszabadította az állatot a csipkebokrok fogságából. Köszönöm. Köszönöm, hogy megmentetted az életemet. Ha valaha bajba jutsz, csak szólj, és én már is ott leszek, mondta a szarvas. Majd elszökkent a szabadságba. Jancsi felé egyenesen az óriás tisztása felé vette az irányt. Oda szökkent, mint egy szarvas a kanálhoz, és megdöbbent, látta, hogy nincs benne semmi. A kanál üres volt. A Jancsi annyira meglepődött, hogy szó nem jött ki a száján, viszont a kés kicsúszott a kezébe. És bele potyant a kanálba szörnyű rovajjal. Miféle tolvaj merészel lopni az óriástól? Jancsi erejében megfagyott a vér. Hát reszketett, mint egy nyárfa levél az óriás hatalmas karjainak ölelésében. Óriás! Éhes! Óriásnak üzleni fog az emberhús! Jancsi végre magához tért, és torka szakadtából kiáltotta. Hagyd meg az életemet! Csont és bőr vagyok csupán. Félfogadra se lennék elegendő. Óriás! Éhes! Óriásnak üzleni fog az emberhús! Ha megfűtött az életemet, hozott neked két sokkal ízletesebb falatot, az anyámat és a testvéremet! Hozz ide őket! Valahonnan megeszem vacsorára! Jancsi, nem tudott hazamenni, úgyhogy leült egy fa tövébe, sírdogálni kezdett. És nem vette észre, hogy ott figyeli egy bokor mögülőt a szarvas, ott kukucskál. Bagoly. Bagoly. És ott szaglászik. A fekér. És mind hárman azon gondolkodnak, hogy könnyíthetnének Jancsi fájó szívén. És akkor Jancsi, Laci bácsi, mit csinálsz? Nem léphetsz ki a meséből. Még nincs vége. Lecce, ezt a mesét nem lehet jól befejezni. Odaígérte az édesanyját, meg a testvérét, ezt már nem lehet jól befejezni, mondom. Mondtam, hogy vigyázz ezekkel a történetekkel. Igen, de... Figyeljetek! Neked van is egy ötleted? Van! Várj, gyertek csak egy kicsit. Tudom, hogy mi a baj a Laci bácsinak. Nem hisz a történet végében. Ez a legjobb arra, hogy nem hisz a történet végében. Amit tudod, mit jelent? Hogy nem tudja elképzelni, hogy valami rosszból valami jó is kijöhet. Azt jelenti,
hogy nincsen fantáziája. Nincs. De jó szót mondtál rá, hogy nincsen fantáziája. Holnaptól nem tudja, hogy mit kezdje magával. Ugyanúgy, amikor akkor szembe találja magát egy problémával, egyszerűen azt hiszi, hogy ott a világ vége, hogy... Hogyha... Nap után megnézni a Lego Batman. Te is jött, hogy te jó volt. Én nem csinálok holnaptól semmit. Főleg most, hogy itt van ez a mese. Holnap után. Arany szíved van, hogy megpróbáltam. De tudod, mi segítene itt? Mi? Ha befejeznénk ezt a mesét. Igen. Mit akarsz ezzel mondani, az állarcok vannak? Valamit el lehet rejteni? Tessék? Nem ijeszteni. És ijesztő hangja is kell, hogy legyen? Igen! Ó, azt mondom. Kifítünk egy báb anyát, igen, és egy báb testvér, és az óriás azt fogja megenni. Átverni az óriást. Át kell. Csellel, azt a mindenit, micsoda ravasz. Hogy a kisegér oda megy az óriás lábához, és elesik az óriás, és akkor a bagoly meg... Halljátok, hogy elbotlik az óriás a kisegérben. A bagoly pedig a fülébe húgog, és a szarvas pedig megszúrja a lábát. És el fogjuk csapni, és leesik a vízbe. Beesik a vízbe? Figyeljetek, várja. Várja, nincs víz, lehet, hogy valami szakadék van. Az is jó. Egy csapdát. De jó ötlet. Az állatok egész éjszaka ástak. Az állatok összeszedtek nagy falakat. Olyanra csinálták, mint egy anyuka lenne, meg a kisgyermeke. Jancsi megkérte a barátait, hatalmas, ijesztő állarcot építettek, bekenték mindenfélével, sárral. Az óriás reggel, ahogy elkezdték csiklandozni a napsugarai az orrát, elkezdett ébredni. Óriás! Éhes! Óriás! Elhoztam az édesanyámat és a kis testvéremet! És nyújtotta felé a bábot. És amikor ott voltak már a csapda határán, akkor egyszer csak... A szarvas hátba döfte az óriást. Felé fordították a hatalmas, ijesztő állarcot. Ó, egyben nyelte le az édesanyát és a kis testvérét, illetve a bábút és a madár, mérgező madárbogyókat. Együtt adtak egy olyan rémisztő hangot, amilyet még sose hallott az óriás. Segítsetek! Jaj, megöl a madárbogyó! Jaj, megmérgeztél! Becsaptál! Nem dobok tovább! Szörnyű rémülettől! Nekem annyi! És ezzel az óriás a gödör fenekéig zuhant. Hatalmas por emelkedett ki a gödörből. Felnézett azért a fákra, és tudjátok, mit vett észre? Volt levél! Kis zöld rügyek jelentek meg a fán. A madarak csiripelni Utol. Kezdtek. A madarak csiripelni kezdtek, tényleg? Szinte hallom. Ez a bagoly huhogni kezdett. Megint huhogni. A bagoly megint vidáman huhogott. Jancsi futott hazáig. Jaj, nagy volt az öröm! Puszilgatta, csókolgatta az édesanyja, és hát boldogan éltek, amit meg nem halták. Látod, Laci bácsi? Most mi a baj, Laci? Laci? Hát, figyeljetek már! Gyertek csak! Tudom, hogy mi a baj a Laci bácsinak. Most látta, hogy Jancsinak hogy sikerült a mesébe, és ő meg elbizonytalan az, hogy mit kezdjen. Mégis nem tudom, holnaptól rengeteg szabad ideje lesz, nyugdíjas lesz, nem fog már dolgozni. Figyeljetek, nincs ötletetek, mit lehetne mondani neki? Hogy mit kezdjen a szabad idejével? Nekem tudom! Mondja, mit? Az, hogy ügyes legyen, és adok neki egy szívecskét.
egy szívecskét adunk neki, és ügyes legyen, és mit csináljon azzal a szívecskével? Az, hogy puszit ad neki. Ja, és olyan, mint hogyha abban lenne a szeretetünk? Mit? Mit? Az a doktor. Az egy mese? Ugye a Masata doktor? Én ismerem a... Lehet, hogy azt kéne neki... De gondolod, hogy meséket kéne olvasni a szabad idejében, Laci bácsinak? Csináltam ezt a Jancsit. Segítetek neki odaadni, és akkor akinek még van ötlete, az elmondhatná Laci bácsinak. Nekem van még. De hát miért? Hát, hogy ennyit dolgoztál, és most holnap, hogy már nem dolgozol, itt a gyerekeknek volt néhány ötlete, hogy mit kezdhetnél a szabad időddel. Kertészkedni, pihenemes főzni, meg így világokat! Elmenni a bátorra úszni, és tényleg pedig így kocsolyázok rád. Szabad időben olvasni kell. Olvassak szabad időmben? Igen. És orvos Jancsival is. Vele együtt olvassak. Hát köszönöm szépen nektek, akkor lehet, hogy majd csinálok ilyen filmeket, meg könyveket, meg... Tényleg korcsolyázni megyek nyáron, meg úszni a Balatonra, főzök leves, szaladgálok. Várjál, Bence! Igen? Hát, ha én már kaptam ezt az ajándékot, én meg neked adom ezt, én már úgyse dolgozom többet. Jaj, Laci bácsi, az aranykanál. Aranylapát. Köszönöm szépen. Fogok már vigyázni. Nagyon szépen köszönöm, annyira jó ötletétek volt. Nagyon szépen köszönöm, Ricky. Nagyon hálásak vagyunk. Várjatok! Itt van még egy csárga lufi! Nagyon szépen köszönöm. Nagyon hálásak vagyunk, ilyesek! Mi vagyunk már? Jó!